A kosztarikai utunk majdnem véget ért. Az első órák olyan káoszba fordultak, hogy komolyan azt hittük, ez a nap kuka lesz. Egyetlen apró hiba, és már futottunk is a reptéren, idegesen, teljes bizonytalanságban. De tudod, mi a furcsa? Sokszor pont a legrosszabb pillanatokból lesz a legjobb történet. És így lett most is. Mi rontottunk el valamit? Vagy egyszerűen pek volt az egész? Gyertek, döntsétek el ti, kezdődik Kosztarika. Megérkeztünk San Joséba, azon belül is a nemzetközi repülőtérre, és már zögykölődünk egy Geely elektromos buszon, hiszen egy ilyen külső terminálra visznek el minket, mivel a Sixnél béreltünk itt is autót, és őnekik a parkolójuk kívül van, ugye ugyanúgy tudnám leírni, mint a Los Angeles-i repülőtéren, amikor egy busszal szépen jönnek, felvesznek, és akkor elvisznek téged a külső felvevő irodához, és most még szólt a sofőr, hogy jött még egy ember, úgyhogy azt is gyorsan felvesszük, úgyhogy most még visszamegyünk. Szóval, visszatérve a Geely buszra, ez egy 100%-osan elektromos kisbusz, kínai, és mi is egy kínai autót, egy Geely kategóriát béreltünk, azon belül is, ha jól tudom, a Cool-Ray-t. Ha minden igaz, akkor 4 kerék meghajtású lesz, ugye az nagyon fontos volt nekünk, hogy legalább magasabb építésű autó legyen, de hogyha megoldható, akkor 4 kerék meghajtású is, hát majd meglátjuk, hogy ebből mi valósul meg. Úgyhogy én megmondom őszintén, hogy soha nem vezettem még kínai autót, és nagyon kíváncsi vagyok rá amúgy így az anyaghasználatra, meg úgy általánosságban mindenre. Most leteszteljük. Amúgy meg a belépés az egyáltalán nem volt bonyolult. Körülbelül 5 percet vártunk, nézték az útleveleket, megkérdezték, hogy meddig maradunk, mi a foglalkozásunk, és megkérdezték, hogy melyik hotelbe megyünk. Ennyi. Úgyhogy ez egyszerű volt. De hát az elindulás az nem volt, úgyhogy azt is mindjárt elmeséljük, hogyha most már kicsit kiírázódunk abból a gondolatból, hogy majdnem mi történt. Gracias. Picivel jobb árért és full kaszkóval dönthetünk, hogy mit szeretnénk a 4x4-esek közül, mert úgy néztük, hogy fogunk olyan utakra menni, ahova kell. Na, és ez a kínai autó, nagyon jó a belseje, vagy pedig a pickup. Tudjuk eldönteni, mert ugye mi foglaltunk autót, de nincs nekik az a kategória itt, csak 4x2-esbe, és vannak itt ugye Kosztarikában olyan utak, ahova csak 4x4-jel lehet elmenni. És ajánlottak most nekünk 2 autót, 2 darab 4x4-es autót, az egyik az ugyancsak egy Geely, a Merci mutatta nektek, a másik meg egy pickup terepjáró, hát régen SsangYong volt, most KGM-nek hívják, ha jól tudom. Csak ott meg ugye az a problémánk, hogy nincs helyünk eltenni ezt a kis csomagot. Úgyhogy most próbál segíteni itt az ember nekünk, hogy találjunk egy ilyen igazi terepjárót, ahol esetleg mondjuk úgy el tudjuk tenni a csomagunkat, hogy nem mondjuk ki a platóra, vagy oda a hátsó sorba, mert félünk azért, hogy feltörik a kocsit. Oké, vigyük ezt szerintem. Hát ez lett volna az álmunk, hogy egy ilyen legyen, és nézzétek meg, szépen el tudjuk tenni a csomagokat. Még lehet vadkempingezni is. You can sleep here. Yeah, that's what I talk right now. That is white camping. Okay. Let's do that, or? Yes, let's do. Deal. És ilyenkor amúgy mit mondasz? Tehát, hogy neked mi a véleményed? Hát eddig csak jó tapasztalatokkal vagyunk, hogy most tehát mások elől odaadták nekünk az autót, legjobb autót, ami itt van, 4x4-es, plusz még amíg várunk, kávét is tudunk inni. És olyan kávéautomata van, azért figyel, tehát nem olyan porból, meg mit tudom én, kávébabból, itt szépen kiválasztod, hogy mit akarsz. Mit választasz? Cappuccinót szeretnék. Ezt szeretném. Kedvesek, nyugodtak az emberek, nem Pura sietnek vida? sehová. Pura vida. Amúgy ez konkrétan szerintem ez olyan rendes volt a csávó már, amikor bejöttünk ide, meg megmutatja, hogy min, tényleg jót akar, és nem próbál semmire se rábeszélni amúgy minket. Ha?
Nem, azt mondta, hogy ő odaadja úgy azt, ami van, mi megkérdeztük, hogy milyen lehetőségeink vannak, amit mindig megszoktunk, mi közül lehet választani, mennyibe kerülne, hogyha még valami plusz szeretnénk, stb. De nyilván mi is követünk el hibákat, Mindenki. úgyhogy mindenképp írjátok meg, ha hibázunk kommentbe bármit, rosszul mondunk valamit. Ja, egyébként Gyerünk. azt többször szoktátok írni, hogyha valamit elrontunk, hogy egy ó helyett őt mondunk, vagy valami, szóval azért úgy kritikusak vagytok velünk, de Nem hát baj. ugye minden szituáció, nem zavar. minden helyzet más. Írjátok csak nyugodtan. Azt mondta a csávó, hogy így ezen nincs még rendszám se, hogy állítólag az új autókra 200 km van ebbe a Mitsubishi-ba, hogy nem kell rendszám. Én ezen teljesen meg vagyok rökönyödve. Én konkrétan félek, hogy mi fog történni, és vadi új autó, mi pukizunk bele először? Bocsássatok meg, a Merci nem szokott pukizni. Nagyon vicces, oké. Na örülsz? Mit szólsz hozzá? Fasza. Jó nagy autóval megyünk. Ez való ide, Costa Ricára. Kérem szépen. Hát igen, itt ilyenek az utak. Láttátok, hogy mentünk a kis autóval. Hát most még jobban fogunk ezzel a nagyjal. Úgyhogy ennyi. Elviszel? Cicuka, elviszel? Szálljatok be, ne csak Merciket Jó. a szálljába, szálljon be mindenki. Köszi. Nagyon kedves vagy. Nunca va a acabar con un gallito relajadito, una gloxona, faca del cinto, ando con compas que están... Itt is van Walmart, ez az egyik legolcsóbb üzlet itt Costa Ricában, és mivel ezt ismerjük, ezért úgy döntöttünk, hogy ide jövünk, vennünk kell vizet, meg veszünk gyümölcsöt, meg megnézzük, hogy nagyjából azért milyen termékek vannak, hogy így tisztában legyünk, de hát főleg a vízzel, vagy a víz miatt jövünk ide, mert inni az sokat kell, és jót. Már nagyban a karácsonyra készülnek, de úristen milyen fura itt. 2 évszak van, nincs hó, és kint vannak ezek a karácsonyi termékek. 1,2 kg ma avokádó. Azt a mindenit neki. Az nem sok. Na, hát azért itt jó a zöldségosztály, van választék. Itt is vannak ilyen bazi nagy dolgok, de amúgy a többség az nagyon jó. Szépen ki vannak téve a portékák, ahogy kell. Ez a baj egyébként azzal, hogy nincsen nekünk most csekt, tehát nincsen feladott podgyászunk, mert nincsen bicskánk. Mindig el szoktuk vinni magunkkal a bicskát, ilyen finom ananászokat ehetnénk. Nézd meg, le van vágva a haja. 750 kolónba kerül, a kolón az a hivatalos fizetőeszköze Costa Ricának. Tanulmányozza, hogy melyik sört kóstolja meg. Na, mit hoztál? Most azt Bavaria, írta, hogy helyi ez sör. ez a Bavaria, ez ilyen prémium sör amúgy. Vettünk friss banánt, vettünk sört, vettünk rumot, meg mindenféle ilyen jó dolgot, ami kell. Amúgy ez a banán chips, ilyen sült banán, olyan íze van, mint a rendes chipsnek, csak egészségesebb. És nagyon finom, úgyhogy ezt vettük most, és akkor Nagyon bejön nekünk, legalábbis nekem ez a sült banán, ez úristen, imádnivaló. nyam-nyam. És akkor most nézzük a szállást. Dél felé fogunk elindulni, innen San Josétól. Lemegyünk valószínűleg a tengerpartig, a San Antonio Nemzeti Park környékére. Azt néztük ki magunknak, majd most itt van a hétvége, és akkor így láttuk, hogy drágábbak itt az északi részen a szállások, úgyhogy akkor elindulunk dél felé. Mert nekünk az a lényeg, hogy mindegy merre indulunk el, vagy északnak, vagy délnek, körünket meg tudjuk csinálni, visszajöjjünk, és ennyi. Mert be vannak jelölve már a dolgok. Na de, amiről mesélni akartunk, hogy nem volt olyan egyszerű amúgy most ide eljutnunk, úgyhogy egy kicsit így belefáradtunk ebbe most. Reggel korán felkeltünk, meg volt a nagyon incsiklandó reggeli. Olyan volt, mint a börtönkonyhán, úgy kell elképzelni. Meg volt a magnifique reggeli. Aztán lementünk, és elindultunk, ugye, mit sem sejtve, kicsekkoltunk. Az volt a lényeg, hogy este ugye oda megérkeztünk a szállodába, elkérték a
útlevelünket, és akkor lefénymásolták. Amúgy az esetek olyan 60%-ában mondjuk azt úgy szokták elkérni és lefénymásolni, Igen. tehát nem minden esetben. És akkor akkor variálta. szépen fölmentünk, elhoztuk az útlevelet, és akkor kicseréltük a szobát, mert olyan dögszag volt az egyikbe, a légkondiból dögszagot fújt a légkondi. Nem is értettük meg, a villany se kapcsolódott fel, amúgy az fura volt. Igen, és akkor lementünk, Megint elkérte az megint útlevelet. elkérte az útlevelet. Nem értettük, hogy miért. Nem. És akkor megint a kártyát, meg minden, pedig nem kellett kétszer kifizetnünk, valami oknál fogva, mindegy. Igen, és akkor kaptunk egy új szobát. Reggel, mikor odaértünk már a reptérre, akkor vettük észre, hogy hoppá, nincs itt az Checklista útlevél. fejbe, útlevél, jogosítvány, pénztárca, bankkártya, ugye a kamera az mindig kézben van, táskák, stb. Megvan minden, a töltő, a telefontartó a kocsiból gyors összeszedni, mert egy picit már késésbe voltunk. De időben még, szóval annyi, hogy nem 2 órával a repülő indulása előtt értünk oda, hanem másféllel. És Így akkor van. gyorsan berohantunk, Ja, igen, oda ahogy- mentünk a pulthoz, és akkor a Tomi felhívta a hotelt, hogy akkor ott maradt amúgy az útlevél, és hogy azonnal hozzák ide. Úgy adtuk le az autót, hogy volt ugye a repülő indulásáig 1,5 óránk, aztán itt a telefonálással meg a leadással még elment egy kis idő, szóval volt 1 óra 15 perc a repülőgép indulásáig, úgyhogy még a security checken nem mentünk át, meg semmi ilyesmin, és oda kellett még mennünk a Copa Airlines-nak a fogadójához, vagy ahol vannak ezek az emberek, ahol ugye a csomagokat is a feladott bőröndöt leadják, mert hogy valami nem stimmelt, még meg akarták nézni az útlevelet, mit tudom én. Hiába csináltam meg az online check-int. És az a lényeg, hogy felhívtuk a hotelt, és akkor 1 óra 15 perc, de nekünk került az utunk 45 percbe a szállodától a repülőtérig. Szóval így biztosak voltunk, hogy basszus, nem fogjuk elérni a repülőt. Letették a telefont, nem foglalkoztak vele. Aztán vissza lett hívva, és akkor utána kezdtek el foglalkozni vele. Valószínűleg eljutott az agyukig, hogy amúgy ők vették el az útlevelet, és ők követték el a hibát, nem adták vissza, de először ki akarták fizetetni azt is, hogy valakit elküldenek, hogy hozza el nekünk az útlevelet. Végre azt mondták, hogy küldenek valakit az útlevéllel, és akkor, hogy hol leszünk, hol tudják átadni. Elmentünk oda a 2-es terminálra, elvittek minket autóval, nagyon rendesek voltak egyébként az autóbérlő cégnél, mert önként mondták azt, hogy nagyon szívesen segítenek, látták, hogy milyen szar helyzetben vagyunk, és akkor így van. Aztán elmentünk a becsekkoláshoz, megkérdeztük, hogy akkor ilyen esetben mi van, mert hogy nincs itt az útlevél, a hotel az elkérte és nem adta vissza. És ők is nagyon kedvesek voltak, azt mondták, hogy nincs semmi gond, majd meglátjuk, hogy mikor érkezik meg az útlevél, és hogyha ide ér időben, akkor még fel tudunk arra szállni, de hogyha nem, akkor majd ingyen és bérmentve tudunk menni a fél 2-es géppel Kosztorikába. Így nem adtuk fel az utolsó pillanatig. Nagyon. Nem is, de kicsit bíztunk benne, hogy megérkezik Igen. az útlevelünk. Bár már átfoglaltuk az autót, hogy hát biztos nem fog. Hát kiér ide fél óra alatt, és mi történik ekkor? Megérkezett. Jön az ember 20 perc alatt, De megtette, de 20 20 perc perc? alatt megtette azt a Komolyan? 45 perces utat. Úristen. 9 óra után, most megnéztem, 9 óra után 2 perccel érkezett meg az útlevelünk amúgy a 9 óra 34-es géphez. Hoppá! Így van, futottunk, lovoltunk, és végre itt vagyunk, basszus. elértük. És ezt nem azért meséljük el nektek, mert hú, ez nekünk most egy negatív élmény, hanem mondhatni, hogy így örömmel meséljük el, hogy milyen jó, hogy ez történt, és tehát minden rosszban van valami jó, hogy ez történt, de viszont kedves emberekkel találkoztunk, segítettek nekünk. Aztán, mikor ide megérkeztünk, akkor jó autót kaptunk, szóval mondhatni, hogy ezután már csak jó dolgok történtek úgy a nap folyamán, úgyhogy ezért meséljük el. Tanulság? Nem panaszkodásnak venni, hanem tapasztalat megosztásnak, inkább annak vegyétek, mert ez tényleg az.
Igen, tanulság az az, hogy soha ne add fel, mindig minden helyzetet meg lehet oldani. Egyébként akkor se buktunk volna olyan hatalmasat, hogyha a fél kettes géppel tudunk Panama városból ide átjönni San Nem. Joséba. Mindent De- meg lehetett volna oldani. Ja, amúgy körülbelül most értünk volna ide, 3 óra van, délután 3 óra. Így van, úgyhogy jól jártunk. Ti is, hogyha ilyen helyzetben vagytok, semmiképpen ne adjátok fel. Se hace el mañana, no he hecho nada. Llamo unas ladies para mi casa con unas ultras para enfiestarla. La noche nunca va a acabar con un gallito relajadito, una gloxona, faca del cinto. Ando con compas que están al tiro, por si tenemos que accionar. Ahora nos vamos. Mindig nagyon fura, hogy nincs rajta rendszám amúgy. Szerintem biztos voltál benne, hogy fel fogom venni. Kókuszdió. Lehet, hogy el kéne vinni 1-2 darabot, és akkor megisszuk, ha? Miért szerinted nem? Gyönyörű szép, úristen. Leértünk most a csendes óceánnak a partjához, éppen naplemente van. A szállásunk pedig egy dzsungel bungalow lesz. Nagyon kíváncsi vagyok rá, direkt ilyet kerestünk, hogy egy kis élményünk legyen így a mai napra még pluszba. És hogy miért jöttünk el Costa Ricába? Úgy gondoltuk, hogy belefér nekünk a Panama mellé, hiszen Panamában is van látnivaló, de nem annyi, mint itt. Hiszen 3,5%-a a világ biodiverzitásának ebben a kis országban található, ami körülbelül fele akkora, mint Magyarország. És Costa Rica több mint 25%-a védett nemzeti park, és a világon ez az egyik legmagasabb arány. Több mint 120 vulkán található itt, és némelyik még aktív is, úgyhogy ezeket meg fogjuk nézni, meg természetesen az állatokat, és megmutatjuk nektek is, hogy milyen szép ez az ország. Nem csak azokat a helyeket látogatjuk meg, amik a legtöbb turista, hanem mi, ahogy már megszokhattátok, autóval megyünk, hogy minél több helyre el tudjunk jutni, és olyan helyen is meg tudjunk állni, hogy látjuk itt az út mellett, hogy na ez jól néz ki, akkor megállunk, és akkor megállunk, mint ahogy most is például. Nagyon szép. Mit csinálsz? Kinyerem a kókusznak a levét. De sok van benne. Na, ügyes vagy. 100%-os. Corridos epidémicos. Se hace el mañana, no he hecho nada. Llamo unas ladies para mi casa con unas ultras para enfiestarla. La noche nunca va a acabar con un gallito relajadito, una gloxona, faca del cinto. Ando con compas que están al tiro, por si tenemos que accionar. Ahora nos vamos. Megjöttünk. Kicsit sáros lett az autó, nem? Vigyázz, van még egy lépcsőfok, meg még egy... No lunch for the monkeys. Monkeys? No lunch here. Ah, oké. For the monkeys, Yeah, they are eating the monkeys in the morning here. Oké. For slot, tucanes, Ah, oké. Snakes or something? no snake. No snake? Oké. Only monkey. Slot. Ide érkeztünk, ez a helynek a neve. Dzsungelszállás. Elvileg jönnek reggelente a majmok, lehet őket látni, nagyon kíváncsi vagyok rá. Kint nem lehet enni, mert megzabálnak mindent. És akkor így néz ki a hely. Jó reggelt, srácok! Az első teljes napunk következik itt Costa Ricán, és mivel mással is tudnánk jól indítani, mint egy jó kis tradicionális kosztarikai reggelivel, ezt fogjuk most nektek megmutatni, és meg fogjuk mutatni a videó végén azt is, hogy miket esznek a kosztarikai emberek. Good morning, hola! Good morning, hola! Szóval megérkezett a kávé, és hát itt nincs olyan, hogy cappuccino amúgy, meg ugye miért lenne, és akkor hú de jó illata van, ez filteres kávé amúgy. Laza hosszú kávé. Igen, hát hosszú kávé egy egész bögrével igazából. Nagyon-nagyon-nagyon finom, lágy illata van, gracias.
Amúgy nagyon finom a kávé. Belekortyoltam, és ilyen sejmes, lágy íze van. Én cukor és tej nélkül nagyon ritkán iszok kávét. Ugye azt a cold brew-t, azt a hideg sajtolással, vagy hidegen, ahogy elkészítették azt a kávét ott Panamába, a kávébirtokon, azt úgy, ahogy volt, megittuk cukor nélkül, az nagyon finom volt, és ez is nagyon jó amúgy. A kosztarikai emberek imádják a gallo pintót reggelire. Ez szinte náluk mindig az alap. Ebben rizs van, fekete bab, hagyma, koriander és lizánó szósz. Emellé szoktak enni rántottát vagy tükörtojást, illetve sajtot. És természetesen a tortilla, illetve a helyi ananász, papaja, banán, mangó sem maradhat el. Finom. Nekem fura. Jó, villásreggelit, szoktunk villásreggelit enni. Ennéd otthon? Nekem mondjuk a rizsről, a babos rizsről hiányzik egy pici szósz, de amúgy finom, jó íze van. Befejeztük a reggelit, jelentem, megettünk mindent. Finom volt. Ja, most pedig megyünk, összerakjuk akkor még a napunk hiányzó részét, és akkor És akkor a elindulunk. vacsorával folytatjuk. A napunk további részét pedig egy másik videóban fogjátok majd látni. Megjöttünk az étterembe, folytassuk akkor a vacsorával, hogy mit esznek ezek a kosztarikaiak vacsorára, meg ebédre. Itt vagyunk az óceánpart mellett. Az ebédjük, azaz a főétkezésük, az tipikusan ilyen kaszkádó, az azt jelenti, hogy egy hatalmas nagy tál, és van rajta minden, van rajta nekik rizs, bab, ugye, amit reggelikor is fogyasztanak, van hozzá saláta, van rajta esetleg kis csirkehúsi, disznóhús, illetve halak, ebből több fajta is, a mahi-mahi halat nagyon szeretik, illetve tesznek még rá avokádót is. A lényeg az, hogy ízletes legyen, laktató legyen és színes. A vacsorájuk az hasonlóképpen néz ki amúgy, mint az ebédjük, csak egy kicsivel lágyabb, lightosabb verzióban. Ők már inkább ezt a cevichét fogyasztják, ami a friss lime-ban marinált friss hal, illetve hozzá még koriander adva, és ezt fogyasztják, ezt nagyon szeretik még, illetve szeretik a rizst, ugyanúgy a csirkét, banát, szóval közben kihozták nekünk az evőeszközöket. Szóval nagyon szeretik az ilyen lightos ételeket, mert nagyon szeretik a csirkés, illetve a halas rizst, illetve a sült zöld banánt is. Nagyon szeretik még az arroz con pollo-t, azaz a csirkés rizst, zöldségekkel, friss zöldségekkel. Én most egy tradicionális kosztarikai ilyen hallevest eszek, amiben többfajta hal van, rák van. Nézzétek csak! Még rák olló is van benne. Frissen el van készítve, van benne kagyló. Igen, ugye itt nagyon fontos, hogy friss alapanyagokkal dolgoznak, minden friss. Egészséges, egyszerű, nem túl fűszerezett. Nagyon finom az illata. Hoztak hozzá mellé nekem rizst. És most meg fogom kóstolni, jó forró. Az íze egy picit a friss paprika miatt, amit belefőznek, illetve hagyma, egy nagyon picit hajaz az otthoni hallére, de még sincs meg az az íze neki, viszont nagyon friss, jó íze van. Nekem nagyon ízlik. A Mercike pedig a tradicionális csirkés rizst teszi. Igen, gondoltam, hogy ezt megkóstolom, hogy ők hogy készítik. Cafatokra van szedve a csirke, és akkor úgy van megpirítva a rizssel együtt, illetve hoztak hozzá még sült krumplit. Ez olyan Jól néz furcsának ki. tűnik, nem? Egy elsőre, hogy a rizshez Furcsa, nem még... gondoltam volna. És ez nem... Tehát ide kevesebb turista jár, itt olcsóbbak az árak, mint hogyha egy ilyen frekventált helyre mész, de viszont jó szerintem, és nagyok az adagok. Igen, amúgy a frekventált hely az azt jelenti, hogy szor 2-2,5, és egy csomó helyen már a szervizdíjat itt is beleszámolják, alaphangon Igen. 10%. Sokszor vannak úgy kiírva az árak amúgy, hogy áfa nélkül, Kosztarikán az áfa 13%. Nem mindegy egyáltalán, hogy hova mentek el enni, nagyon nagy különbségek tudnak lenni itt az árak között, mert valóban, hogyha olyan helyre mész, akkor Kosztarika drága.
Kosztarikában, hogyha az ember egy népszerűbb helyre megy étkezni, akkor sokszor 8-15 dollárral többet fizet csak egyetlen egy fogásért. És hogy egy példát is mutassak, Kosztarikának a déli részén van egy népszerű étterem, a Repülő. Itt körülbelül 6-8 ezer kolonért kapsz egy előételt, ahol pedig most mi vagyunk, ott 3-4 ezer kolonba kerülnek. És ez nem csak az előételekre igaz, hanem a főételekre is. Mi akárhova megyünk, mindig megnézzük az éttermeknek az értékelését, tegyük fel, hogyha a másik helyen ettünk volna, akkor kifizettünk volna körülbelül 40-45 dollárt 2 főre ezért az ételért, viszont most, hogy itt ettünk, összesen 21 dollárt fizettünk, plusz még adtunk borravalót. Számunkra nagyon fontos az ár-értékarány, és nem szeretjük feleslegesen szórni a pénzt, hogyha ugyanolyan jó ételt olcsóban is tudunk máshol enni. Olyan nagy ez az adag, hogy még a feléig sem jutottam el, de szerintem lesz, aki besegít nekem. Amúgy finom, rengeteg koriandert használnak, ami levesével is tele volt korianderrel. Amúgy ami érdekes, mert az első falatra egyáltalán nem volt korianderes ízvilág a számba, szóval inkább ilyen kicsit paprikásabb, sósabb, halasabb íz volt. De most már nem vagy paprikás, hogy ettél finomat. Ízleg? Nagyon finom volt, igen. Ezt ajánlani tudom. Aki szereti a halat, az biztos, hogy szeretni fogja ezt is. És a rizs, megeszed azt is, vagy nem? Nem hiszem. De ennek ezt a részét kell megenni itt, nem? Aki. Leszedni, ja. Ennyit számít, hogyha az ember nem frekventált helyre megy, hanem tényleg olyan kis eldugott gyöngyszemeket keres. És ami még jó, mondjad. És nagyon jó a hangulat, nekem nagyon tetszik, szól Igen. a zene, nem túl hangos. Igen, azt szeretjük. Nem világít, nem égeti ki a retinádat a lámpa, szól halkan a zene, jó a hangulat, és ami nekem külön tetszik, hogy eddig mindenhol tudtunk dollárral fizetni. Szóval mi úgy jöttünk ide, hogy Panamába is, meg ide is, nekünk dollárunk van, dollár marad, dollárt is még váltottunk pluszba, és ez szerintem nagyon jó annak ellenére, hogy nekik van egy saját pénzük, mindenhol elfogadják a dollárt, és azonnal át tudja számolni, és nem számolnak rossz árfolyamon. Szóval, hogyha így megnézzük, így mi is átváltottuk, középárfolyamon számolták eddig át nekünk, úgyhogy ez csak egy kis info. Tehát, hogy valahol valakinek nem lesz szerencséje, vagy nekünk se, hogy nem fogadják el, de mondom, eddig elég sok helyen voltunk, és mindenhol azt mondták, sőt, még az autós bérlő cégnél is azt mondta a srác, hogy elfogadják a dollárt. Így van, és az azért amúgy hozzátartozik az igazsághoz, hogy eddig, ahol akartunk, ott tudtunk kártyával fizetni, szóval olyan egetverő, sok készpénzt nem is kell hozni, szerintem. Nagyon ilyen útszéli árusoknál nem tudsz kártyával fizetni mondjuk, de benzinkúton, éttermekbe, boltba, mindenhol tudsz amúgy, szóval. A következő részben folytatjuk. Ha tetszett, lájkoljátok, sziasztok!